világpremiér, magyar bemutatja, illetve Ámon Olivér és a Tesla Drift. Tudjátok, ez miért jó? Mert közben tudunk beszélni, mert nem hangos. Ugye? Ámon Olivér, kérem szépen! Olivér, ne kapkod azt a kormányt! Di! Nyom ki a kuplungot! Ja, nincs. Nincs benne kuplung. Az a baj. Amúgy elég menő, csak szólok. Váza! Milyen hangja van? Hogy maradj csöndben, tudod? Azaz, nehéz dolgod van ám egy ilyen automatával, csak szólok. Elég koromba egy gépjármű. És ez, tudod miért Attilának azért a kedvenc autója, mert ez nem kell decibelkorlátot nézni, ugye Attila? Pontosan, egyébként én voltam az országban első, aki ilyen autóval driftelt, de hát ez már csak egy régi poén, úgyhogy borzasztóan, alulkormányzott, borzasztóan annyi a kezetlen. különbség, Attila, hogy Olivérnek sikerül, neked meg nem. Hát igen, hát oké, ja, tényleg, jól van. Bocsi, tudod, hogy szeretlek. Nagy tapsot kérünk ennek az Ámon Olivérnek, mielőtt még felrobban a villanymotorja. Az nem tud, de putus.